Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Szeptember 8-án kinyílik egy égi kapu a Plejádok felé. Ez egy finom energiamező, van gyógyító hatása, azon kívül itt kinyílik egy kapu a spirituális terület felé. Ezen az estén, este 11 órakor indítok egy szertartást, amire jelentkezhetsz e-mailen keresztül. Az energiai egyensúly 4000 forint. Hogy miről van szó, azt most közlöm ezen a felvételen. Az, hogy mikor van egy égi kapu nyílása, az a maják naptárjából van, de ezt a kínaiak is annak idején kiszámították. És mivel én a maja naptárral dolgozom, így elmondom azt, hogy mit üzennek erre a napra, de ezt követheted a Facebook oldalamon, ahol minden nap beszámolok arról, hogy mit közöl ez a maja naptár. Ezt megtalálod a nevemen, Dendera Susanna Medici. A maja naptárban vannak hullámok, vagy rezgések. Ez olyan, mint nálunk a hét, de nálunk ez 13 napig tart. Szeptember 8-án a 14. hullámban vagyunk. És e felett a hullám felett ok uralkodik, tehát 13 napon keresztül. Ok lefordítva kutyát jelent. Ez utalhat háziállatokra. Jelenti a hűséget, vagy a barátságokat. Ebben a hullámban ez a fontos. A kutya, vagy a hűség, tehát kihat a párkapcsolatra, azon kívül a barátságok, ezek lehetnek új kapcsolatok is. Szeptember 8-a az a negyedik nap ebben a 14-es rezgésben vagy hullámban. A maják így pontokkal mutatják. 1, 2, 3, 4. Tehát a 4-es szám az 4 pont. Ez a 4-es szám jelenti a biztonság érzetét a párkapcsolatban, a hivatást illetően, a családi kapcsolatokban, vagy a biztonság érzete kell az anyagiakat illetően. Ez szerint a naptár szerint minden nap egy más szimbólum van. Szeptember 8-án Ben uralkodik, lefordítva ez az élet fáját jelenti, a kapcsolatot a Föld és az égi hatalom között, jelenti az őseinket, azon kívül a lehetőségeket, hiszen itt lesz egy növekvés, valami kibontakozik, jelenti a gyökereket is. Tehát, hogy le tudunk gyökerezni valahol, újra a biztonság érzéséről van szó. Itt van egy energia, ez a kisugárzás, hiszen az élet fája az jelenti az életet, a kisugárzást, a növekvést, és itt középen olyan, mint egy kereszt, ez jelentheti a hitet, a döntéseket, és a 4-es számot is, tehát újra megjelenik a 4-es szám, amikor egy stabil párkapcsolatról van szó, vagy egy biztos munkahelyről van szó, vagy jó anyagi körülményekről. Hogy így legyen, erre utal majd ez a szertartás, ezek a témák, ahogy így említettem. És kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!